Hello! Megint borzasztóan lelkesen kezdem ezt a videót, ugyanis van nálam pár nagyon izgi doboz, kicsit ilyen cipős doboznak tűnnek, de nyugi, nem cipő van bennük. Rég volt már mikrofonos videó, és óriási örömmel tölt el, hogy ma 3 darabot is megnézhetünk az Avigo jóvoltából. Bizony ez ugyanaz az Avigo, akiktől múltkor azt a brutál QSC hangfalat kaptam kölcsön, ami aksis is, meg szól, mint az állat, és mindenféle okosságot tud. Ajánlom megtekintésre azt a videót is. Most viszont nézzétek ezt, ugyanis, ahogy a címben is láthattátok, a Hale Sound mikrofonjai lapulnak ezekben a cipős dobozokban. Alig várom, hogy megnézzük őket, mert csupa jót hallottam eddig róluk. 3 mondat a cégről, mielőtt belevágnánk a közepébe. Az első, hogy az alapítót Bob Hale-nek hívták, aki 2024 óta sajnos már nincs velünk, viszont már a 60-as években nagyon komoly hangtechnikai innovációkkal szolgálta a zeneipart, amellett, hogy ő maga is már nagyon fiatal korában zenészként is működött. A második, hogy hangtechnikusként és rádiósként folyamatosan kísérletezett különböző hangosítási rendszerekkel, az ő nevéhez fűződik a Talkbox nevű effekt szélesebb körű elterjedése, és aztán később kezdett el olyan mikrofonokat gyártani, mint ez, amik most már a világ minden részén megtalálhatóak. A harmadik pedig egy érdekesség, mégpedig, hogy minden Hale Sound mikrofon dinamikus, szóval ha nagyon-nagyon keresitek, akkor sem fogtok a kínálatukban kondenzátor mikrofont találni. Korábbi videókban már bevált az a módszer, hogy mindig abban a mikrofonban beszélek, amiről éppen szó van, úgyhogy nézzük is meg az elsőt, ami a PR20 UT. És már rögtön halljátok is, hogy szól, kb. 10 centire van tőlem a mikrofon, 55 dB gainnel hajtom meg, és közben el is mesélem, hogy mit fogtok majd kapni, ha majd esetleg megvásároljátok. Most már végig cipős doboznak fogom mondani, szóval ha kinyitjátok, találtok benne egy köszönőkártyát, ami egyben egy matrica is, némi dokumentációt, amiből többek között megtudhatjuk, hogy van, vagy legalábbis valaha biztosan volt kapcsolós verzió is belőle, vagy hogy pontosan milyen specifikációkkal rendelkezik, ezt nem fogom felsorolni, nyugodtan állítsátok itt meg a videót, de be fogom őket linkelni egyébként a leírásba, ott is megnézhetitek. Kapunk egy nagyon minőségi tokot, benne egy szivaccsal, egy kengyellel, amiben, figyelj, nem átalakító van, hanem süllyesztve mindkét fajta menet. Már most imádom ezt a céget. És végül megtaláljátok a mikrofont. Kinézetre tök minimál, jól néz ki rajta ez az aranycsík, a logó, ilyen hosszított összhatása van az egésznek, és nagyon minőségi anyaghasználat jellemzi, tutira strapabíró darab. Most már szerintem halljátok, hogy szól ez a kardioid mikrofon, de mivel ének és beszéd mellett ajánlják még pergőre, lábcélre vagy bármilyen közeli mikrofonozásra, szerintem adja magát a dolog, hogy összehasonlítsuk egy SM57-tel, ami egy standard mikrofon ilyen célokra, ráadásul az árkategória is tök ugyanaz, úgyhogy hallgassuk meg őket egymás után. Sokat nem kellett várni, már is az SM57 hangját halljátok, így legalább az is kiderül, hogy jelszintben mennyi különbség lesz, majd ide valahova kiírom, hogy mennyit kellett pontosan boostolni, hogy ugyanolyan hangerőt érjünk el a két mikrofonnál. És vissza is tértünk még egyszer a PR20 UT-hez, hogy ismét érzékelhetővé váljanak a karakterbeli különbségek. Most még én sem hallom, hogy mi a helyzet, szóval majd csak később fogom összegezni a gondolataimat, tapasztalataimat. Most viszont ugorjunk át rögtön a következő cipős doboz lakójára, amely a PR37. Ameddig ízlelgetitek a hangját, addig megmutatom, hogy tartozékok tekintetében pontosan ugyanazokat kapjuk, mint az előző mikrofon esetében. Egy picit más a kengyel, átalakító, műanyag. Ezen túllépve azonnal feltűnhet, hogy egy jóval nagyobb méretű eszközről van szó, ami nem csak a PR20-at, de más egyéb hasonló mikrofont is maga mögé utasít ilyen szempontból. A PR37 szuperkardioid karakterisztikával rendelkezik, szélesebb frekvencia átvitellel, jobb izolációval és kifejezetten énekre hangolt frekvencia menettel, valamint magasabb árcédulával. Fejlesztettek a dinamikus kapszula felfüggesztésén is, úgyhogy ha minden igaz, akkor kevesebb kézzajt hallunk ennél a mikrofonnál, mint például a PR20-nál. Sajnos itthon nem találtam ebben a kb. 120 000-es kategóriában hasonló jellegű dinamikus mikrofont, viszont ha már énekmikrofonról van szó, és az előbb is egy Shure volt az összehasonlítási alap, akkor szerintem adja magát a dolog, hogy egy SM58-at is megnézzünk. Ennek is sokan ismerjük a hangját, és legalább ad egy kapaszkodót, szerintem mindig könnyebb megítélni úgy egy mikrofon karakterét, hogyha van bármi ismerős összehasonlítási alap. De most váltsunk is vissza a PR37-re, és az én személyes kedvenc dinamikus mikrofonommal, az SE Electronics V7-tel is hasonlítsuk egy kicsit össze.
Amit már hallhattok is. Igaz, hogy ez is egy olcsóbb kategória, de egy fényesebb, modernebb sound, mint az SM58, úgyhogy szerintem mindenképpen érdekes lesz egymás után meghallgatni a PR37-tel. Amire most még utoljára vissza is váltok. Nagyon remélem, hogy ennyiből kb. Azért le lehetett szűrni, hogy milyen karakterrel rendelkezik a mikrofon, majd a végén megbeszéljük, most viszont nyílik a harmadik doboz, ami egy egészen különleges cuccot rejteget. Figyelem! Mi az a csillogás? Mi az a szín? Mi ez? Ez a PR77D, ami elsősorban podcasthez lett kitalálva, és egészen elképesztően néz ki ezzel a retro kialakítással és ezzel a merész lila színnel. Létezik egyébként feketében is. Kapunk hozzá egy ilyen puha szütyőt, a kengyel pedig ebben az esetben ugye a mikrofon része, átalakítóval együtt, ha már eddig ezen ennyit rúgoztam, akkor mindenképp megemlítem. Az XLR csatlakozás a mikrofon hátulján helyezkedik el, valamint van egy kapcsolónk, a Music állás az alap, a Voice-nál viszont van egy 120 Hz-es mélyvágó szűrőnk, amivel megszabadulhatunk a felesleges mély frekvenciáktól, ezt most be is kapcsolom. Ez közeli mikrofonozásnál kifejezetten jól jön, és megmentheti a felvételünket a felesleges buffogásoktól. Összehasonlításunk alapjaként most az SE Electronics Dynacastert hallhatjátok dinamikus módban, hasonló árkategória, itt is van többféle kapcsoló, viszont azt hiszem, hogy abban egyetérthetünk, hogy a PR77D kinézetét semmi nem fogja überelni. Most ismét a lila szépséget halljátok, ha már volt SM57 és SM58, akkor podcast mikrofonként mindenképpen kézenfekvő lenne meghallgatni az SM7B-t is, ezt viszont csak modellezős verzióban tudom nektek megoldani. De ez is több, mint a semmi, most az előbb említett mikrofon digitálisan modellezett verzióját hallhatjátok az UAD Sphere rendszer segítségével. Ezek a modellezések egyébként rendkívül élethűek, úgyhogy egészen biztos vagyok abban, hogy jól hozza az SM7B karakterét. Így lehet némi fogalmunk arról, hogy milyen hangszínnel is rendelkezik a PR77D az ismertebb hangú podcast mikrofonokhoz képest. Utoljára még egyszer meghallgatjuk a harmadik Sound mikrofonunkat is, és szerintem talán mindannyiunkban kialakult egy kép arról, hogy nagyjából milyen karakterűek ezek a mikrofonok. Én is meghallgatom a felvételeket, aztán jövök a konklúzióval és a lezárással. One eternity later. Hát nem bírtam ki, hogy ne liluljunk be teljesen itt a végére. Örülök, hogy viszonylag sokszor elhangzott a videóban a karakter szó, ugyanis ha valami igaz ezekre a mikrofonokra, akkor az a nagybetűs karakter. Az összehasonlításban szereplő mikrofonok szerintem kb. Mindegyike a laposabb, neutrálisabb vonalat képviseli. Ezekben a Hale Sound mikrofonokban van egy közép-magas emelés, ami olyan jelenlétet ad nekik, hogy szerintem kb. Mindenen átszólnak. Azon már lehet vitatkozni, hogy ez milyen forrásoknak áll jól, minden esetre nagyon jó tudni, hogy ennyire élettel teli, megjegyezhető karakterű mikrofonokat hallgathattunk meg. Visszafelé megyek, a PR77D-t most music módban halljátok, és egy kicsit utómunkáztam a saját ízlésem szerint, eddig ugye minden mikrofon hangját teljesen nyersen hallottátok. Azt tudja, hogy hasznos a voice mód, bár az én hangomon egy kicsit ez a 120 Hz-es vágás már durva volt, valószínűleg ez női hangnál jobban működik, mert ott tényleg levágja a felesleges mélyeket, de még nem vékonyítja el a beszélő hangját. Nekem így music módban baromira tetszik, én simán használnám bármilyen podcasthez, főleg, hogyha vizuálisan is szeretnék valami extrát nyújtani. A PR37 mélyein voltam leginkább meglepődve, valahogy olyan testet adott a hangomnak, amit nem igazán tapasztaltam még más ilyen dinamikus kézi mikrofonnál. Itt is a magas emelés előre hozza azokat a frekvenciákat, amik egy éneklés esetében igenis ott kell, hogy legyenek. Szerintem színpadon marha jól működhet ez a mikrofon, ráadásul még az intonációt is segítheti, mert szerintem pont a leghasznosabb frekvenciák vannak kiemelve. Nekem az is tetszik, hogy nagyobb, mint egy átlag mikrofon, magabiztosan lehet kézben tartani, szóval király. A PR20 UT karaktere is meggyőzött, bár szerintem az SM57 magasai egy kicsit természetesebbnek és részletesebbnek tűntek a felvétel alapján, viszont ugyanakkor egy kicsit unalmasabb és laposabb hangja is volt, úgyhogy szerintem, ha rutinból valamikor felteszel egy 57-est és EQ-zod, de valami hiányzik, tedd fel ezt. Jelszintek tekintetében minden más leuraltak a Hale Sound mikrofonok, főleg a PR37, ez valami iszonyú durva jelet küld, szóval, hogyha ilyet vesztek, biztosan nem fognak erőlködni az előfokok. Két jó hír még a végére, az egyik, hogy a Hale Sound a mikrofonjaira 3 év garanciát biztosít, a másik pedig, hogy az Avigo volt olyan jófej és nagyvonalú, hogyha a webshopjukon a Milan 10 kuponkódot használjátok,
akkor automatikusan 10% kedvezményt kaptok a mikrofonok árából. Szerintem az árértékarány már így is nagyon jó, de ezzel a kedvezménnyel meg aztán főleg. Linkek a leírásban. Nagyon remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, és egy kicsit talán sikerült hozzátok közelebb hozni ezt a márkát. Hogyha szeretnétek, hogy legyen még hasonló teszt, vagy akár zenei környezetben is meghallgatnátok őket, írjátok meg kommentben. Nagyon köszi, hogy itt voltatok, és várlak titeket egy következő videóban, vagy egy koncerten. Sziasztok!